az egy kasszár hegyek, ez a heti hetes. Heti hetes, heti hetes, a fekete leves, heti hetes. Jó estét kívánok! Köszönöm szépen! Köszönjük szépen! Azt tetszenek ismerni, hogy tehén ellágyultan nézi az arénában a bikát, milyen intelligens, a fejével dolgozik. Na jó. Eheti postánk gyakorlatilag abból állt, hogy önök küldtek nekünk mindenféle... Ezt még egyszer? A tehén nézi a bikát, amint az arénában ottan, és ellágyulva így szól. Milyen intelligens, a fejével dolgozik. Ezen még egy kicsit dolgozzál. De ne a fejeddel, Laci, mert... Akkor ez lesz belőle. Akkor Havas úrnak, 2 katica beszélget. Átmentél a vizsgán? Át. Hány ponttal? 7 ponttal. Erre mondják, hogy a Lafontaine is dögöljön meg. Két sün megy a sivatagban, meglátnak egy minden kaktuszt. katicának 7... De most ezt komolyan akarom meg. Nem 6. Nem 6. 6. Nem 6. Akkor miért mondtad, nem. hogy 7? Mert ő 7-tel átment. Ez olyan, mint a Kressz IQ vizsga volt. Kressz nagyon jó pontom lett. Eheti postánk, jó estét kívánok, eheti postánk gyakorlatilag abból állt, hogy önök küldtek mintegy 500 000 levelet arra, nem csak szóval rengeteget, hogy van-e teknős béka vagy ugye, a teknős béka szót, ha nyugodtan akarsz megöregedni, nem mondod. Amíg én itt vagyok, és ameddig itt vagyok, az, hogy teknős béka ne hangozzon el. Ez a lényeg. Pláne én itt ülök mellette, úgyhogy ez nagyon... Na most igen, mert a levélíróink nagy része elmarasztalta Váncsa Pistát ezzel a szóval kapcsolatban, hogy már hogy nincs, ugye, csak ez egy szekta. Szóval igen. Ez egy szekta. Ezek tulajdonképpen ugyanolyan emberek, mint te vagy én, vagy akármelyikünk, szóval dolgoznak, meg jönnek, mennek az utcán, nevelik a gyerekeik, stb. Viszont ha meghallják azt a szót, hogy teknős béka, elszakad a húr. Örjöngegy! Igen. Örjöngegy! Azt mondja nekem, mióta írsz, tehát mióta írsz publik, mióta 30 éve körülbelül soha egyetlen megnyilvánulásomra ilyen visszhangot nem kaptam. Tehát ilyen ehhez hasonló nem volt, de ha kimondom ezt a szót, szétszaggatnak. Egy valamit azért még szeretnék hozzátenni, hogy önök, hölgyeim és uraim, mármint a szektatagok, ugye úgy gondolják, hogy betiltják a teknős békát. Nem mondd ki! Mi lesz a kecskebékával, ha szabad megkérdezni? Szóval, a kecskebéka szabadon grasszál, miközben a teknős békában van tiltva, mi? Nem! Az se lesz, kecskebéka se lesz. Na most nem is beszélve a lódarázsról. Mert önök ugye azt mondják, hogy nem lehet valami egyszerre teknős, meg egyszerre béka. Ló és darázs az lehet. Az se. Sündisznó se, azt nem. Hát ki van zárva? Én azon gondolkodom, hogy ez a kellemes, kedves ember Váncsa Pista milyen izgalomba jött, és el tudom képzelni, hogy este hazamész... Ilyen halom levelem van otthon. Várjál, este hazamész, és amikor lefekszel az asszonnyal, és hogy hátat fordítasz neki, a kispelet megigazítod, és már durmosz, azt súgja a füledre, hogy Pista, teknős béka. Hölgyeim és uraim, Major Imre! Gávölgyi János! Váncsa István! Verebes István! Havas Henrik! Farkasházi Tivadar! A feleségem szereti a szexet a kocsi hátsó ülésén, csak az a baj, hogy azt akarja, hogy én vezessek. Na. Én meg azon gondolkodtam, most már percek óta, nem tudom miért jutott eszembe, hogy írok most egy könyvet a szerencsejátékokról, és beszéltem Janka professzorral, egy pszichiáterrel. És elmondta, hogy óriási tévedés, hogy a szenvedély betegségek körébe csak a drog tartozik. Ide tartozik például a szerencsejáték, ha például valaki nem számítógépezhet, ugyanolyan elvonási tünete lesz.
És például a kompjúter is már hasonló szerepet játszik. Mondta, hogy az egyik ismerősének a fia óriási probléma, kimaradt az egyetemről, sőt, csak számít. is. Igen. És kérdeztem, hogy ez vajon miért van. És azt mondta, hogy ha hiszem, ha nem, ugyanazt a gyönyörkeltő pontot az agyban ingerli, mondjuk egy hosszas számítógép, tehát egy ilyen szenvedélyes számítógépes játék után ugyanaz az inger ér, és ugyanaz a nem tudom milyen enzim szabadul fel, ami a gyönyörérzetet okozza. És azon gondolkodom, ez úgy negyed órája jutott eszem, hogy a feleségem is rengeteget számítógépezik. Lehet, hogy elhanyagolom. Valami gyönyöre neki is van. Én azt tudom mondani, elég sokat ülök a számítógép mellett, sehol olyan gyorsan nem múlik az idő. Azt hittem, hogy sehol nem élvezem olyan gyorsan. Én is órákat tudok ülni a számítógépet, és nem tudom bekapcsolni. A Fidesz Magyar Polgári Szövetség országos elnöksége ismételten megállapította, hogy lassabban halad a néppárttá válás folyamata, mint ahogyan azt várták. Közben a választmány döntött arról, hogy csökkentik a tagdíjakat. A jövőben 500 helyett csak 300 forint lesz az alaptagdíj, nyugdíjasoknak és diákoknak pedig 100 forint. Lefordítanám ezt a hírt, ha mondatonként olvasnád, akkor egy-egy mondattal kommentálnám. Nos. Melyiket? Bocsánat. A Fidesz Magyar Polgári Szövetség országos elnöksége ismételten megállapította, hogy lassabban halad a néppárttá válás folyamata, mint ahogyan azt várták. Ez magyarul annyit jelent, hogy sokan vannak, de nem lettek többen. Közben a választmány döntött arról, hogy csökkentik a tagdíjakat. Ettől se lesznek többen. A jövőben 500 helyett csak 300 forint lesz az alaptagdíj, nyugdíjasoknak és diákoknak pedig 100 forint. Még mindig nem ér annyit. Nekem erről a dologról a 60-as évekbeli Szovjetunió jut az eszembe, a 60-as évek első fele, 50-es évek második fele. Főleg a Szovjetunióban abban az időben folyamatosan csökkent a só ára. Ugyanis demonstrálni kellett valamilyen módon azt, hogy a kommunizmus felé halad a szovjet társadalom, és kommunizmusban eltűnnek az árak. Na most másnak az árát nem lehetett csökkenteni, hát csökkentették a só árát. Végén már olyan kevésbe került a só, hogy ki is lehetett szinte fizetni. Viszont érdekes módon nem evett a nép több sót. Hiába csökkent a só ára, nem ettek több sót. Ebből alakult ki az a közgazdasági felismerés, hogy a só egy kemény árucikk, tehát ártól független a fogyasztása, és úgy látszik, hogy akkor a pártagkönyv is ilyen. Egyébként azt mondja a János, hogy nyalni kellett? Igen. De hát a só nélkül is kötelező volt. Igen. Egyébként a Fidesznél már régebben felmerült a kettős tagság intézmény, emlékeztek, az MDF ezt elutasította. Most bevezették a kettős tagságot. Lesznek a törzstagok, akik még 500-at fizettek, és annak a leértékelt párttagok 300. De van tovább a hírből, a párt választott tisztségviselői, képviselői pedig jövedelmük 2%-ával járulnak hozzá a pártkasszához. Bocsánat, politikai tevékenységükből származó. Tehát a mellékállás, a cégeladás az nem számít el. Politikai. Hát csak pontosít. Jó, én inkább arra vagyok kíváncsi, hogy viszont a párt hány százalékkal járul hozzá az ő jövedelmükhöz. Hát ez jó. Egyébként a 2%-ot kell befizetni, a Poltnak mennyi a fizetése? Csak hogy kiszámolja. Bocs, a Poltot hétfőn 9-szer is leszavazták. Ja. Hát 25-nél iszunk valamit, ez. Ron Werber az Index szerint azt fejtegette a Szocialista Párt kampánymenedzser képzésén résztvevők előtt, hogy a jobboldali lapoknak és politikusoknak köszönhető hírverés nélkül legalább $1 millió kellett volna költeni a szórólapkampány sajtóban történő reklámozására. Kövér László a Werber-Jugend kifejezést is használva a fasizmus időszakának technikáival rokonította az MSZP tanácsadó tevékenységét. Na most, hát ez több sebből vérzik, bár Kövér László nagy stiliszta, de azért ez a Werber-Jugend, ez egy óriási túlzás. Ugye a Hitler-Jugend az a náci... Van olyan, mint Fülep Lajos? Náci... Csak kérdezem. Vagy mint teknős béka.
Na most itt ugye az a baj, hogy ez a náci ifjúsági szervezet volt, azt hiszem 13 és 19 éves kor között a igazoltan fajtiszta árják lehettek a szervezet tagja. Viszont a náci idők, a fasizmus időszakának technikája az a következőképpen nézett ki, figyelj mi. Ő miért figyeljen, ő bajor? A fasiszták fő PR-osa az egy Goebbels nevű úr volt, aki egyébként egy kiváló újságíró volt. Édes ember? Milyen édes. Na most igazából a náci fasiszta PR-nek az első számú feladata az volt, hogy vezért kellett kreálni, és a vezér köré egy mítoszt. Tömegrendezvényeket kellett rendezni, ahol prominens... Hát igen. Arra gondoltam, hogy... Igen, tehát tulajdonképpen arra gondoltam, hogy a Goebbels második nagy korszaka az volt, amikor a vereségek bekövetkeztek, és Goebbels akkor azt mondta, hogy nincs semmi baj, a vereséget meg kell magyarázni, elsősorban történelmi párhuzamokkal, és most föltenném a kérdést, hogy melyik párt? Magával a Werberrel is van némi problémám, mert azt mondja ez a zseniális kampánymenedzser, hogy $1 millió kellett volna költeni a szórólap kampány sajtóban történő reklámozására. Tehát nem a szórólap kampányra nem erre kellett volna $1 millió költeni, hanem ennek a reklámozására. Ezt még tovább kellett volna reklámozni. Na most kérem szépen, nem kétséges, hogy ez egy gyönyörű darab. Most elhoztam, már nem tudok tőle elszakadni. Igen, mert csak úgy mesét ér róla. Hogy jutottál hozzá? Én kaptam. De hol? Most ugye hogy odaálljak sorba? Beledugták a postolátámba. Most ugye azért van ez a dolog, hogy vannak az ingadozók, akik se nem jobboldaliak, se nem baloldaliak, beleolvasnak ebbe, és na most azt mondja, hogy az adómentes fejlesztési tartalékképzés, a gyorsított amortizáció lehetőség és a kisvállalkozói kedvezmény bővülése további mintegy 30 milliárd forint jövedelmet hagy a vállalkozásoknak. Ilyen az MSZP. Na most ezt valaki elolvasta, éj hülye, mondja és oda. Ez az a pillanat, amikor behívja a családot, és azt mondja, ezt nektek is hallanotok kell. Anyukám, ilyet még nem olvas. Legugolnak apa köré, és apa olvas. De van egy másik elem ennek a dolognak, hogy ők éveken keresztül óvtak az utcai politizálástól, most ezt ugye diákszövetkezeteken keresztül az utcán terjesztik jó részét, akkor az Újhely is hogy csodálkozott a minap, hogy egy ilyen nyugdíjas harci alakulattal találkozott. De édesek voltak. Akármit mondanak egy ilyen szegfűs logóval egy pálcékházban, már nem jön ki a sajtó, tehát a sajtó is már csak ilyen harci eseményekkel jön ki, tehát azért kell kimenni az utcára, hogy jöjjön az ellentából, és akkor tudja, hogy benne vannak 30 másodpercen. Igen, csak elfelejtik azt, hogy meg kell szervezni. Tehát azt, hogy nekem éjjenezzenek, tapsoljanak, elájuljanak, azt meg abban meló van. Tehát nem lehet, hogy én kiállok, azt oda téved 30 ember fütyülővel. Madácsban is így van? Hol? Madácsban? Na de mit csinálná, oda bejönnének fütyülni az 1-2-3 alatt? Nem, de valahogy meg kéne csinálni, szóval biztos, hogy nem lehet feladni. Szóval én szerintem az a helyzet, hogy már ez a Ron Werber az értesüléseim szerint komoly kampányszakember, de azt elfelejt, hogy ez Magyarország. Igen. Ez egy hülyeség, ez egy baromság szerintem, ennek semmi értelme nincs, és ebben csak lejáratja azokat a fiatalokat, akik mondjuk... De jó, de gyerekek, ugyanilyeneket kaptunk. Én abból sem kaptam az előző 4 év alatt is, be volt dobva. Mindig jöttek a szomszédok, hogy kölcsönkérik, de azt nem tudják, hogy az emberek a saját bőrükön érzik a gondot és a bajt, és amikor azt érzik, hogy tele van a tökük, akkor reagálnak rá. Azt adhatnak a kezembe, amit akarnak. Vagy ha szólnak nekik, hogy reagáljanak, mert ez a rádió előtti tüntetés, ami olyan szánalmas hozzá. Nem, reagálnak, 4 évente reagálnak, bedobják a szavazócédulát. Az ott igen, mosolygott a szép nemes bajuszával, igen, az nagyon szép volt. Egyébként ez jó, a harmadik oldalon, ez az egyik alcím. A megyesi kormány dolgozik. Ez valami... Mert Magyarországon, ami természetes, az érdem. Erről van szó. De azért egy igazi teljesítményt becsüljetek meg,
mert azért ez nem kampányfogás, hogy a Gyurcsány a politikusok közül elsőként lefutotta a maratont. Állítólag 5 kilométerenként egy-egy fideszes kergetés kiabálta utána, hogy üdülő, üdülő. Na jó, úgy könnyű. Azért 42 kilométert nem lehet. Összöd vagy nem összöd, és akkor már futott. Házli, hogy előre futhatott, és nem visszafelé. Erik, ne olvasd fel a végét legalább. A 8. oldalon a legzseniálisabb szocialista megállapítás. Legyen igazi öröm a gyerekvállalás. Hát én mind a két esetre visszaemlékszem, a fiamra, a lányomra, nekem jól esett. És szerintem a feleségnek is. Ezt egyébként különösen szeretem, mikor akár a jobb oldal, akár a bal oldalról a szaporodásomat akarják serkenteni. Ma holnap már jönnek pártpolitikusok, és ilyen finom kis mozdulattal a fütyikémet beillesztik, hogy ne fogyjon a nemzet. Na most a hülyesség még fokozható. A végét nem mondd meg, Erik, akkor nem olvasd. Beruházás a jövőbe. Mi az, hogy beruházás a jövőbe? Van ennek a mondatnak valami értelme? Jó hangzik. Ez egy fejezet cím biztos. Nagyon jó, De így nem jó, majd, ha így kiragadsz részleteket, soha nem szabad egy egészből itt kiragadni. Nem, persze. Majd mindjárt most nem odaérünk voltál egy könyvhöz. igazságos, igazad van, János. Ugye? Majd amikor az egészet elolvassuk, akkor... Megdumcsizzuk. Jó, nem okos ez a füzet, de szép. A tehének van igaza, a fejükkel dolgoznak. A Népszava szerint Kondor Katalin 1974-től 9 évig titkos megbízottként együttműködött a 3/2-es csoportfőnökséggel. A Magyar Rádió elnöke kéri az átvilágító bírákat, hogy minden róla szóló hiteles dokumentumot vizsgáljanak át, folytassák le az eljárást, azt követően készséggel áll a nyilvánosság rendelkezésére. A Népszava a Gemenci erdőben megtalálta Kondor feltételezett tartótisztjét is, bizonyos Béla századost, aki csupán azt ismerte el, hogy a hírszerző szolgálat és a kémelhárítás után 15 évig a rádióban dolgozott, a rendészet vezetője. Elnézést, csak az jutott eszembe, hogy Béla százados, hogy Jávor szarvas, kihelyez meg Gement, és ott megfigyeli az állatokat. És beszervez 3 rókát, 2 Nyulat, igen. Nagyon szép volt a kiállítás megnyitója, 2 megnyitó volt. Fölötte dolgozok egy emelettel, ilyen zajokat. Hol? A rádióban volt egy ilyen... Nem mondtad. Én a 3. De dolgoztam. kinek volt, bocsáss meg, ki? Azt nem mondtad, hogy hol és kinek. Hát nem beszélhetek, hát ez egy titkos ember, nem lehet mondani a nevét. Ennek a természetfotósnak volt egy kiállítása. Szalánci Béla századosnak hívták, ez a titkos ember, igen, mindenki tudja. Ezt ki lehet mondani? Hát nem lehet, de Azt, hát hogy azért... béka, azt nem. 2-kor megnyitották a kiállítást, és jöttek a fotósok, akiket nagyon lassan engedtek be, és mert 2-re fölmentek, kiderült, hogy az elnök azt, hogy már 1-kor megnyitotta zárt körben a kiállítást. Nem tudom, lehet, hogy A Béla kiállítása? Igen, de ki volt téve, hogy mi ez a kiállítás, csak mondom, újabb ragyogó fénysugár az égen, Szalánci Béla természetfotós esetében mindez nem csak egyszerű szójáték ragyogó, hiszen pályáját meg annyi kitüntetés, díj, elismerés övezi fény, egy fényképésznek a nap ajándéka a lételeme, sugár, művészete reménysugár az urbanizált és túl civilizált ember számára, hogy van még út, visszaút és kiút a természetbe. Ez maga Kondor írta. Nem, ez oda ki van. De ez nem a Kondor szövege, nem a Kondor megnyitó szövege? Hát én nem Ez egy voltam. motto. Hát egy titkos kiállítás megnyitó volt. Azért volt titkos a kiállítás, és ez az egyetlen, eddig véleményt én nem mondtam, én csak tudósítottam eddig, tudjátok, hogy kínos az én helyzetem, de azt mondta ott, aki aztán megnyitotta a 2 órás kiállítást, hogy az elnök azért nincs itt, mert 24 törzsgárda plakettet kell váltanul átadnia. Még annyian vannak a rádiónál, 24. Ezt akartam most kérdezni, hogy mikor fog törzsgárda kitüntetést kapni Rádai Eszter, Barát József, Hábetler Helga, Szirányi János, Pásztor Magdolna, Bojanics Péter, és még tudnék egy pár nevet mondani. Ugye 2 héttel ezelőtt ezen a helyen azt találtam mondani, hogy a Fidesz, ha volna ez, akkor Kondor Katalint akarná leváltani. Nem gondoltam, hogy ez ilyen hamar bejön. Ugyanis most gondolkozzanak azon, hogy kinek jó ez az egész dolog. Mi fog itt most történni? Az fog történni, hogy nem sokára valamilyen oknál fogva
Kondor Katalint lemondatják, és utána az fog kiderülni, hát nálunk, a keresztény konzervatív jobboldalon. Így megy ez. Kiderül valakiről, hogy szeplős a múltja. Lemondatjuk. Míg viszont a másik oldalon a D209-es ügynök továbbra is a nemzet csontjaiból szürcsöli a velőt. Na most azt gondolom, hogy amiképpen hasztalan és alávaló történet volt a Medgyessy megtámadtatása is, én ugyanilyen alávalónak tartom ezt is. Lehet, hogy Németh Péter nem fog ennek örülni, mert egyébként jóban vagyunk, ugye a Népszava főszerkesztője. Én az ilyenfajta eljárástól okádok, én öklendezem ettől, mert a Kondor Katalin tevékenységét nem ilyen módon kell megtámadni, hanem elemezni kell, el kell mondani neki, nem tudom, valamilyen normális formát kell, de az, hogy évente, fél évente ilyen pocsék módon akarnak embereket lejáratni, zsarolják ilyesmivel, az egyszerűen számomra most már... Két megjegyzésem van ezzel kapcsolatban. Az egyik az, hogy a Kondor tevékenységét nem kell elemezni, ugyanis ha valaki évek óta folyamatosan a szőnyeg közepére köp, akkor azt nem kell elemezni. Ami elemezni való van azon, hát mindig oda. Azt gondolom, mindent kell elemezni. Kettő, azáltal, hogy egy csomó ilyen papír maradt mindkét oldal birtokában, mindig elő lehet venni egy papírt, és oda lehet rakni valaki elé, ezért kellett volna ezt az egészet az elején megakadályozni. 3. Szerintem a Németh Pétert most megvezették, az egészet a Fidesz jutott el hozzá, mert úgy gondolták, hogy van ez a 60 felé közeledő, lelkiekben gazdag úriasszony, aki egy kicsit hiszt, és is unjuk, elhúz. És így készítették elő. Egyetlen egy mondatot. Mondjak egy mondatot arra, mert a Váncsa ide szólt. Lehet, hogy a birtokomban van egy papír. A kérdés, hogy jellemző rám, hogy abban mit kezdek. Én azt gondolom, hogy jellemző. Természetesen azért sem akarok hozzászólni a kérdéshez, nem csak azért, mert ott dolgozom, hanem azért sem, mert egyáltalán nem hiszek ennek a papírnak. De van egy érdekes elem ennek a történetnek, hogy az előbb felsoroltam néhány nevet, nem mindenki önszántából ment el közülük a rádióból, és amikor elmentek, akkor az elnökasszonynak volt egy mondata, amely egy kicsit azt sugallta, mintha azért mentek volna el néhányan a rádióból, mert valami baj volt a múltjukkal. Csak eszembe jut egy Fredrik Marsh Spencer Tracy film, az volt a cím, hogy aki szelet vett. De akkor sem hiszem azt, hogy ez egy dicséretes eljárás. Ez nem. De én csak arról beszélek, nem hogy... tudhatom azt, hogy valaki akkor, amikor ügynök volt, akkor miért szervezték be, mit mondtak neki, mivel zsarolták. Nem éltünk az 50-es években, nem tudjuk, hogy ott mi volt a kompromisszum. Ez ronda dolog, Az FTC rendkívüli elnökségi... Még Hovi Gézának volt egy nagyon szép mondása. Azt mondta, hogy őt ma az lepné meg, hogyha egyszer kiderülne valakiről, hogy rendes volt. Az FTC rendkívüli elnökségi ülésén Furujás János elnök kijelentette, még korán sem biztos, hogy a Várszegi Gábor által vezetett cég és a Ferencváros útjai külön válnak. Az elmúlt héten elterjedt ugyanis, hogy a klub új tulajdonosa Balogh Gyula ex-fideszes, a Kisgazdapárt egykori alelnöke ma független képviselő lesz, aki csacskaságnak nevezte a hírt. Igazi lokálpatrióta, ugye a gyírségből. Ajánlom figyelmébe Balogh Bélának, hogy ott van egy tönkrement futballcsapat. Gyula, vigyázz már, Béla más. Az a lába van, Gyula, pardon. Balogh Gyula, jó. Szóval, hogy ott van egy tönkrement futballcsapat, és az a város az nagyon szerette a labdarúgást. Oda kéne befektetni. Ha már ott szedte meg magát, akkor azért oda kéne visszarakni. Mondom én, aki 6 évig voltam. Úgy száfolta a hírt, hogy ő utoljára, tehát hogy egy csacskaság mondta, hogy ő egy Nyíregyháza Fradin volt azon a meccsen, a Tolgyár Józseffel, amikor Libban Katalin végezte el a kezdőrugást. De szép lehetett ez. De azóta ez a 3 ember rugott egy párat. Igen, hát ennek hagyományai van, a Kisgazda hagyományai, hogy Fradit is hogy felvilágoztatta Józsi bácsi meg a Béla. Egy Fradi hír, Henrik, nem tudom, elkerült a figyelmedet. Na. A Fradi hoki csapata
Hol fog játszani az ősztől? Hol lesznek a Újpesten, Káposztásmegyeren. Képzeljétek el, a Fradi otthoni meccseit Újpesten fogja játszani. Milyen gyönyörű, kényelmes séta lesz ezeknek a derék fiúknak átmenni Újpestre. De milyen szép, Igen. jó hangulat lesz ott majd. Te csak hallgass kérlek szépen, valahányszor van egy rossz meccs, éjjel 1-kor képes felhívni. Van egy rossz NB1-es magyar meccs, vagy kikap a válogatott a vízigótoktól, Verebes fölhív, azt mondja, ezek a te focistáid. Most szerdán, amikor a Szabics, akkor miért nem telefonáltál? Nem itthon rúgta. Tudod, hogy a Stuttgartnak a csatásra kikből állt? Hát a Szabics volt az egyik, és a Kevin Kurányi a másik, akinek egy Brazíliába elszármazott magyar, a német apja. És Ez kurvára földobja a magyar futballt. Ha ez nem, akkor semmi. Várjál, folytatom. És a Manchester kapusa az egy Amerikából szerződött magyar származású ember, a Tim Howard, aki kivédett egy 11-es. Nem összetéveszted a P. Howard. A Détári Lajos, az a Nemzeti Sportban lenyilatkoztam, mert ugye a Sport Plus Labban én szoktam ilyen körkérdésekre válaszolni, sportkérdésekre, és azt mondja, hogy az ilyen kutyaütőktől, mint én, ugye már unja azt, hogy megnyilatkozó sportügyben egyetértek egyébként. Én semmi más nem vagyok, mint egy egyszerű laikus néző. Én bekapcsolom a televíziót, emberek futballoznak. Ha unom, akkor fölhívlak téged. Ha nem unom, akkor megnézem, mint ezen a hétvégén is az Internacionale Milán meccset, és tudom, hogy nem foglak fölhívni közben. 100%. Én hívtam a bajot, ki volt kapcsolva, mert hogy a Szabics eltekelte a labdát 23 Mert a Fradi méterről. érdekében telefonáltam az Abramovicsnak, hogy végre vegye meg ezt a szarcsapatot, hogy legyen belőle valami, azért. Tehát Verebes 70 éves koráig nem látott futballmeccset, most meg úgy beszél Tévedsz, róla. nem. Azért nem láttam, mert nem volt itthon. De téged annyira nem érdekelt a foci. Engem a fotball érdekel, amit itthon játszanak, az nem érdekel. Én azt mondom nekem, hogy ha ez az Abramovics vagy ki a fene, amit mondtál, mindegy, teljesen mindegy, megveszi a Fradit. Hát nem olyan, minden, bár az én Utána zsebemben mit lenne csinál az a vele? Mit csinál vele? Mert hogyha én veszek egy erdőt, akkor tudom, hogy van egy erdőm, kimegyek sétálni. Megveszi a Fradit, idehoz 20 angol játékos, és megnyerjük a magyar bajnokságot. Tudod, Miért kell az Abramovicsnak? Mi? Az miért jó az Abramovicsnak? Mert ki a francnak van annyi pénz, hogy idehozzon 20 angol játékost? Miért kell idehozni 20 angol játékos? Hát legyenek Angliában. Tényleg? Mert a magyarok nem tudnak focizni. Azt az Abramovics nem magának veszi, hanem a gyereknek, mert az még nincs neki. Szóval anyukám mindig... Ha idehoznak 20 angol játékost, akkor a magyarok utána jobban tudnak focizni? De magyarok akkor nem fognak focizni, az angolok fognak focizni. Akkor azért kéne megvenni az Abramovicsnak a izét, a Fradit, hogy az angolok focizzanak? Igen. Tehát most is fociznak. Az angolok otthon. Báncsa, a Celtic 4-0 megverte itt az MTK-t, és utána egy órát kérdezgettem, hogy melyikük a skót. Mert egy skót nincs a csapatban. És ha Abramovics megvenni a Fradit, akkor Lenne skót. lenne skót. Egyébként, hogy mondjak neked valamit, az Abramovics most akar menni egy kanadai futballklubot. Fetyiszóvalra emlékszel, a világ egyik legjobb hokisa volt, és csak orosz játékosok játszanak majd az NHL ebben a csapattában. Azért az valami. Abramovics az ilyen nemzetiségű. Hát ők tudnak a legjobban hokizni. És az Abramovics megveszi a heti hetes, miket fogsz te itt mondani? Fú, milyen gázsim lesz! Miről lehet megismerni a focistát? 4 árnyéka van. Na. Ez szellemes. Ez szellemes. Úgyhogy ezt nem mondd a Danubiuson, mert ott meghökkennének. Lerajzollak és széttéplek? Azt hiszem, ez Woody Allen gyerekkoromban olyan csúnya volt, hogy egy másik gyereket videóztak helyettem. Ahányszor a homokozóban játszottam, a macska mindig megpróbált betemetni. Most szünet következik, és utána újra...
A skót egy kosár földi eperrel állít haza. Kiválaszt egyetlen szemet és átnyújtja a fiának, a többinek ugyanilyen íze van. A K&H broker cégnél történt sikkasztás nyomozását végző szervezett bűnözés elleni igazgatóság úgynevezett biztosítási intézkedés keretében lefoglalt 4,2 milliárd forintot az állami autópályakezelő RT számláján. A cég jogi képviselője megegyezte, panasszal élnek a döntés ellen, mert közpénzt nem lehet lefoglalni. Egyet magyarázatok meg. Állítólag ez a betonút pénze, ugye? Tehát a betonút pénzét adták oda az autópálya fenntartónak 200 millió hozam reményében. Egyetlen egy dolgot kérdezek. A betonútnak hiányzik, nem tudom most hány milliárdja hónapok óta. Ez egy magáncég. Emberrel nem találkoztam, aki reklamálta volna, hogy adják vissza a pénzét. Nem hiányzik neki? Talán nem az övé. Te hallottad, hogy itten síró betonút tulajdonosok követelik, hogy adják vissza a pénzüket? Hát van benne valami hihetetlen, de egyébként abban is van, amit a Megyesi mondott, mert azt mondja ezzel az egész üggyel kapcsolatban, kiemelte a miniszterelnök továbbá, hogy a történtek alááshatják a befektetőknek a magyar bankrendszer iránti bizalmát. Mi a szart? Ez olyan, mint hogy valaki azt mondta, nem mondom, hogy ki, hogy a Hernádi és az Alföldi Robi nyilatkozott valahol egy újságról, és a hitelét rontotta ennek az újságnak. Ugyanezt kérdezem, mint a Váncsa. Mi a szart? Van egy nagyon jelentős devizaszámlám, és felvettem belőle pénzt, és megkérdezte a kisasszony az egyik banknál, hogy a fennmaradó összeget lekösse vagy nem. És kérdeztem, hogy mi a különbség. Azt mondta, hogy semmi. Ugyanis egyikre sincs kamat, viszont kezelési költségként levonnak néhány százalékot, tehát gyakorlatilag fogy náluk a pénzem. Ebbe belementél a végén? Belementél ebbe? Imruska, a pénzkezelésnek mi a legbiztosabb módja? Tehát mikor van a legjobb helyen szerinted a Szerelem, pénz? így odaadod nekem KP-t, és én közvetlen ide a farzsebembe, ide hátul. Jó, de utána mit csinálsz a pénzzel? Elköltöm. Ez a lényeg. A legbiztosabb helyen akkor van a pénz, ha már elköltötted, nem? Az a legtutibb. Akkor már valamit kaptál érte. Szó szerint. Na. Azt mondta a Imre, amikor próbáltunk egy darabot, például Békés Csabán, és egy ideges próba voltak, azt mondta, a legjobb ilyenkor, hogy az ember megnyugodjon, vesz egy mellényt. Tényleg, mély filozófia. Bementünk egy boltba, mind a ketten vettünk egy jó kis mellényt, és rögtön mindjárt, nincs is olyan nagy baj. Még a szöveget nem tudtam, de már volt 10 mellényem, az igaz. Na de Pista, itt az a probléma, hogy ez az ország kurva ideges. Hát mennyi mellény kéne ide? Répási Robert világos választ követelt a K&H Equities üggyel kapcsolatos kérdésekre az ügyet vizsgáló szervezetektől és a kormány képviselőitől kedden napirend előtt az országgyűlésben. 105 napja nem tudjuk, ki verette meg Szász Károlyt. 103 napja nem tudjuk, a kormány szóvivő miért állította azt, hogy nincs állami szereplője a Pannonplast ügynek. 82 napja azt sem lehet tudni, hogy kinek a tanácsára vállalta magára Kulcsár Attila a milliárdos sikkasztást. 81 napja nem tudjuk, milyen felelősség terheli László Csabát, a K&H Bank volt vezérigazgatóját a pénzintézet broker cégénél történt bűncselekmény megelőzésének elmulasztásáért. Önöknek nem hiányzik a válasz? Az egyik heti lapban a következőre várják a választ. 1860 napja nem tudjuk, hogy kicsoda Josip Tóth. 1851. napja nem tudjuk, hogy kicsoda Kaja Ibrahim. 1840. napja nem tudjuk, hogy kifigyeltette titkos eszközökkel a Fidesz vezető politikusait, és mit tartalmaz a titkos dosszié. 483 napja nem tudjuk, mikor kapunk választ a kérdéseinkre. Önöknek nem hiányzik a válasz. Tehát ezt valaki már elkezdte, csak még ezekre se kaptunk választ. Egyet azt mondja, azt,
hogy 54, a lakosság felmérések szerint, azt nem Gallup mérte föl, 54%-a a lakosságnak úgy gondolja, hogy a Magyar Szocialista Párt érintett a brókerbotrányban. Ezt a Fidesz fantasztikus jól csinálta. Tehát olyan tehetségesen csinálta, hogy holott ez az ügy még nem lefutott, és lehet, hogy kellemetlenségek érhetik még a Fidesz környékén lévő vállalkozókat is. De ahogy ezt arra göngyölítik, abban frenetikusak. Minden elismerésem. És ez ellen bénultan nem tud az MSZP kormányon tenni semmit. Valami olyan mérhetetlenül, tehetségtelenül hagyják ezt a hangulatot kelteni, prejudikáció, mert ez prejudikáció, mert addig meg se szabadna szólalni, amíg a rendőrség, az ügyészség és a bíróság... Azt nem tudom, Pista, hogy miért kell az MSZP összes balságát mindig a Fidesz zsenialitásaként magyarázni. Pontosan. Mert koncepciót, rendszert, tervszerűséget látok, és elérik a céljaikat. Az, hogy céllal egyetértek, vagy sem, az egy másik kérdés. De azt látom, hogy látok egy nekem nem tetsző színházi előadást. Azt látom, hogy egy szakember csinálta. Pontos, precíz, tökéletesen áll a lábán az előadás, azt kell mondanom, hogy fejet hajtok. Nem tetszik az előadás, de hogy jól van megcsinálva, az el kell ismerjem. Jól van megcsinálva. Az itt a baj, hogy az előző 4 évben, itt tudom én, ha én itt valami rosszat mondtam, vagy valakibe belekötöttem, akkor rám küldték az apeket, ami egy ilyen kommandószerűség volt. Tehát gyűlöltem azt az előző kormányciklusban kialakult stílust. Azt mondja nekem a múltkor egy prominens MSZP-s vezető, hogy a fene egye meg azt mondja, hogy a Medgyes itt jól érzi magát a barátaival, Mercedes, parlament fogadások, egyáltalán államférfiként élni. Aztán, hogyha megbuktat minket, aztán akkor pedig mi csak lessünk, mondja ez a szocialista politikus, és azt mondja, mi fogunk nyerni. De ez a baj, hanem hogy nem csak ők, hanem mi is. Érted? Ez itt a probléma. A Megyesi elmegy, jól érezte magát, mi meg maradunk. Azok az intézmények, amelyeknek bizonyos kérdésekben dönteniük kell, állást kell foglalni, sorolom, APEC, számvevőszék, rendőrség, ügyészség, bíróság, akármit döntenek, az politikai kérdés. Gondold meg, hogy mondjuk van egy bíró, aki azon kell gondolkodni, hogy akármit mondok, valahonnan jön majd egy ítélet fölöttem is, hogy én azért ítélkeztem így, mert fideszes vagyok, vagy azért, mert nem ez. Viszont neki nem áll jogában hallgatni. De amit mondasz, felhasználhatják ellenem. Moldova György nem veszi át a főváros Pro Urbe díját. A népszerű író az üggyel kapcsolatban úgy nyilatkozott, hogy idézem, elveimmel ellentétes a jelenlegi hatalom felfogása és az ellenzéké is. Úgy gondolom, semmiféle ilyen barátkozás vagy közeledés jelét nem szabad mutatnom, mert abban a pillanatban hitelemet veszítem. Igazán. Karakán valaki. Karakán, kemény valaki. Teljesen igaza van. De ennek az a neve, hogy a városét, nem? Én nem azt mondom, hogy abban van igaza, ahogy ő vélekedik, hanem annak a logikának van igaza, ahogy ő operál a közéletben. Tehát ha valaki ilyen módon érvel, ahogy a Moldova érvel a mai társadalmi rendet illetően, annak ez a lépése tökéletesen logikus, megint egy óriási demagógia és hülyeség. Ugyanis a következőket mondja Moldova a Magyar Hírlapnak. Aztán 57-ben nem fogadta el a József Attila díjat, mert osztályfőnöke Háj Gyula, illetve Csurka István ezekben az időkben börtönben volt. Na most idézőjelben nekem az nem tetszik, hogy számára az elmúlt század legnagyobb politikusa Kádár János volt. 57-től egészen azt hiszem 60-61-ig akasztottak keményebben ebben az országban. És az, hogy ő 2 ember miatt nem vette át a József Attila díjat, és már, érted, ezért nem vette át 57-ben, de az nem zavart, hogy akasztottak. Tisztességesnek vélem azt, ahogy ő lép. Tehát, ha ő úgy gondolja, hogy a Kádár volt, nem biztos, hogy én egyetértek, hogy a Kádár volt az, aki, és ő ezt a rendszert tiszteli, akkor én nagyon tisztességesnek vélem, hogy ezt kimeri mondani. Mert ez a véleményem. Így igaz.
És még soha nem mondta azt, hogy most meggondoltam magam, inkább a Horthy. Szóval, mert nagyon sokan... Így van, bizony. Én a Moldova riportjain, novelláin és szatiráin nőttem fel, és a könyveinek azt hiszem a 80%-át olvastam, ami azért elég nagy szó, hiszen most már jókai méretű a Moldova életmű, és akkor most egy kislány ebbe a riportek kerestetében megdicsérte, hogy milyen jó, miért beteg a magyar futball. Igen, de hát ez fogalmuk nincs. Ezek lesznek riportok. Csak elmondok egy történetet. Konrád Györgynek ellopták a kéziratát. És én a beszélgetésben elmondtam, hogy össze lehetne gyűjteni pénzt, hogy a rabló adja vissza, és azt a pénzt a rabló megkapja, hiszen a Moldovának is összegyűlt 1 millió forint. Abban a pillanatban csöngött a telefon, Moldova lehordott engem, hogy mondjam be, hogy azt nem neki gyűjtötték, hanem a Szalmaszál alapítványok. Tehát még arra is vigyáz, hogy nehogy azt higgyék, hogy az 1 millió forint az ő zsebébe vándorolt, hanem én elmulasztottam közölni, tulajdonképpen igaza van. Igaza van. Tehát ő rigorózusan, nagyon-nagyon-nagyon fegyelmezetten megy egy úton, következetesen, és én ezt mérhetetlenül, függetlenül attól, egyetértek-e vele, vagy nem értek egyet vele. De nem kaptam rajta még soha hamisságon és átságon. Nagy dolog. Berúgást megelőző és csillapító, valamint a gyors kijózanodást elősegítő tablettát hoznak forgalomba Moszkvában. Ja, Moszkvában? Már indultam volna, mondom már. Gratuláljatok a Bajornak, mert a Szépasszony völgyében volt kabaré, és a Dula Bence hegybíróval beszélgettem a Havas Henrik helyett, aki elnézte a noteszét. Egy nagyon aranyos ember, és azt találta ki, hogy egymás után 6 bort ismerjek föl, egy sárdonnét, egy olasz izlinget, egy leánykát, egy pinonoát, egy melót, és egy bikavét kellett felismerni. Hát akkor nem tudtam, hogy ezek, és mondtam, hogy behívok egy szakértőt, és bejött a Bajor Imre, és mind a 6-ot egymás után felismerte. Pedig a viszkit szereti. A viszkiben felismered, hogy melyik a black and white, melyik a... Hát ne, hát hogyha így nem is, mert azért nem arról vagyunk ki, vagy nem arról voltunk, vagy vagyunk idesek, hogy bemegy az ember egy helyre, és annyi fajta viszkit le, vannak ilyen helyek is persze, de olyan nagyon sok fajta. De az mindenképpen, hogy hát a bourbont én például nem bírom meginni, az... Melyiket? Bourbon, amerikai. Nem, a francia forradalom miatt haladszik. De miért azt meg tudom mondani, hogy az bourbon, az scotch, miért az amerikai viszkit? Miért nem a scotchot iszod? Azt iszom. Amerikai viszki nem jó. Az amerikai viszki nem jó. Hát nem jó. Hát ez a hír is olyan, hát hogy a végső esetben azért csak lehet. Nem! Hát ha már nincs más lehetőség, azért csak oda... De azért lenyomod a torkodon, hát csak azért, hogy az egészség... De Pistán, olyannyira így van, hogy egyébként nem kérek, tényleg. Azt mondom, hogy nincs semmi. Beletöröm, és azt mondom... egy konyakot, De a Dula Bence csak azt hitt, hogy valamennyit megkóstolja, és valamennyit fenékig megitta. Hát mondtátok, hogy hova köpjem a közönségre? Nem volt olyan, hogy hajnali 2:30-kor bejött a balettcipőbe, és azt mondta, jaj, forralatlan hideg tejet tudnak nekem hozni, ezt a művész úr megnézem, köszönöm, forralatlan hideg tej, ha volna. Bement a pincér, kijött, azt mondja, művész úr, nincs forralatlan hideg tej. Szóval jó, akkor hozzon egy dupla viszkit. De egyébként eltöltek, aki járt már Moszkvába valaha, vagy akár orosz honban, hogy az, hát ott nem úgy, mi itt nagy dumások vagyunk, mert mindenfele nem igaz. Mennyi tablettát kell gyártani? Hát ott olyan a világon nincs. Hát 3 üveg viszkit, mi az a tabletta, amit mi a halálából fölállítja, bevezeti a hírt, mert... Igen, mert az utolsó mondat, bocsánat, ez. A szert az egykori szovjet titkosszolgálat, a KGB fejlesztette ki ügynökei számára. Gondoljatok bele. Kifizettek egy rahedli pénzt azért, hogy egy kicsit jobban érezzem magam, és elfelejtsem ezt az egész borzalmat, ami itt van ebben az országban. Tehát kifizettek mondjuk 6820 forintot. És én hülye elmegyek egy tablán, hogy megint azt lássam, hogy mi van itt. Egyébként, Imre, volt Magyarországon egy ilyen, a 80-as évek elején, emlékszem rá, írtam is róla, úgy hívták, hogy Bódor Korkintó. Ez lett volna a márka neve.
A fejlesztői ebből akartak meggazdagodni, hogy tehát van a bódor kortyintó, abból az ember előtte kortyint egy keveset, utána megiszik ugye 6-8 liter bort, és nem rúg be tőle. Vagy hogyha nagyon berúgott, akkor megiszik egy kicsit a kortyintóból, kiózonodik. És nem értették, hogy miért nem lehet ebből meggazdagodni Magyarországon. Hogy miért van az, hogy az emberek nem akarnak kortyintani, mielőtt innának, hogy ne rúgjanak be. Az oroszok kitalálták azt, hogy kell, hát uborkát esznek a vodkát. Hát hogy? De attól még olyan részegek, mint az 15 állat. nem hogy olyan részegek. Csak amikor jön vissza, már komplikáltam. Mert van benne uborka. Én láttam, sok részeg embert láttam életemben, jócskán. Én olyan részeg embert még, mint egyszer Guszjatyinban, mikor a rádió kabaréval voltunk, nem a kabaréval voltunk, hanem még a Stúdió 11-el, egy utca, amilyen, hát nem tudom, bokáig sáros utca, este, és ment a busz. És előttünk, a busz előtt a sárba ment egy ember. Abszolút nem érdekelte, hogy mi ott mennénk egy busszal, én még ilyet nem láttam. A teljes eltökélt részegség, szóval az a lassan... csak úgy érdemes. Olyan hobbi szinten nem ér. Egyébként azt már meséltem, de most muszáj mondanom, a legnagyobb szövege az Imrének a következő volt. Kinek? Imrének. Ja, nem voltunk a Balatonon, és hát ugye elkezdtük 10 órakor. Mit? Beszélgettünk. De olyanra nem gondoltatok, egyszer együtt vagytok 3 órát, és nem isztok, hanem csak beszélgettek józanul. Nem, nincs miről. Azt nem bírjátok el. Mindegy. Ezetekbe se jut. Délután elmentünk vitorlázni, ott is, utána elmentünk egy vendégségbe, ott is, utána Fülére mentünk, ott hajnalig kártyáztunk, még megittunk egy csomót, és amikor támogattuk egymástól a lépcsőn, azt mondta az Imre, azt hiszem, ebből a napból kihoztuk a legtöbbet. A szegény Tolmai Lacik és egy Bajusz Káli nevű fotós azt mondta, hogy elviszek engem vitorlázni a Balatonon, és megittak 2 liter konyakot a Balaton közepén, és elaludtak, és ott álltam a Balaton közepén egy vitorlásra, és én nem tudtam vitorlázni. Tehát vagy meghalok, vagy megtanulok vitorlázni. Na hát, ezért mondom, hogy nem kell mindenhova oda venni. Volt egy másik, Finországban kivittek a tengeren, ott meg azt mondták, bekötöttek engem, már nem láttuk a szárazföldet, iszonyatos De ez még nem ez? Nem. Oda kötöztek engem, mit tudom, az oszlophoz, hogy nehezéknek, hogy nem az Odysseuszt, a szirének hangját, nehogy hallja, hogy elcsábuljon. És ott is egy nagy konfliktusom volt, mert már nem láttuk a szárazföldet, és tudtam, hogy meghalok, hát ez nem vitás, csak hogy jutunk ki a partra, és... Hát nem mindegy. És kérdeztem, hogy mikor megyünk ki. Azt mondták, hogy akkor, hogyha megisszuk ezt a sört, és elővettek egy karton sört. Na most rosszul voltam ugye a hullámoktól, de gondoltam, akkor hamarabb kijutok, ha segítek a sört meginni, de attól még rosszabbul lettem, és azt tette be a végső pontot, amikor egyszer csak megállt előttünk valamilyen katonai hajó, és azt mondta, hogy azt ajánlják, hogy egy kicsit menjünk odébb, mert hadgyakorlat van, és pont úgy nézzünk ki, mint a célpont. Már több mint 50 napja él egy palesztin férfi Prága repülőterének tranzitvárójában. A cseh hatóságok nem tudják azonosítani a férfit, mivel megette útlevelét. Hát szerintem nincs is megnyugtatóbb látvány egy repülőtéren egy palesztinnál, tehát... Aki elrontotta a gyomrát az útlevelével. Egy ilyen röntgent kéne csinálni. Hát, ha még az anyja neve valahol megvan. Nem jól látjátok ezt a kérdést, itt arról van szó, hogy ugye a légitársaságok árversenyek következtében a repülőgépen az ellátás egyre rosszabb. Tehát egyre kevesebb kaját adnak, mert valahol nem is adnak egyáltalán. 6-7 órát repül az utas, megéhezik. Mit lehet megenni? Keresgél, útlevél. Ez a kajál, Ibrahim? De ti hogy tudtok a repülőgépen enni? Én Barbie kajának hívom ezt, Útlevelet én kitépkedem. halál elegáns az eszáig, a tányér, minden, és akkor adnak 3 szem valamit, és mindenki ott elegánsan nem igazán, például most nem akarok reklámot, a magyar gépen nagyon finomakat ad. Jó a kaja. Nekünk. Hát aztán, hogy nekem egy idős barátom, a Kovács Mihály úr, az mindig azt mondja,
hogy a legjobb zsemét a malevgépeken adják. Így igaz. Azt mondja. Sikerült előállítani azt a helyzetet, amikor a választó valóban választhat. Kaszárnya vagy kupleráj? Állította az MSZP választmányi ülésén Hubay László, a választmány Hubay alelnöke. Lászlónak üzenem, döntöttem. Irány a kupi. Na most te tudod, hogy mit választottál? Ezért demagógia ez a kijelentés, mert azt mondja, hogy csak ugyan lehet választani Magyarországon Kaszárnyi és Kupráj között, nem lehet, kérem szépen, hogy ők lehetne. Az azt jelenteni, hogy van Magyarországon működő hadsereg, ahová el lehet menni hivatalos katonának, jól megfizetnek, és egyébként működő hadsereg van. Nincs. Ha Kuplerájt lehetne választani, az azt jelenteni, hogy Magyarországon a prostitúció szabályozott, normális, rendezett keretek között folyik. Nem úgy folyik. Kupleráj sincs. Egyik sincs. Elnézést, de mi van akkor, hogyha Kaszárnyában van a kupi? Az az egypártrendszer. Tisztában vagy vele, hogy kik közül választottál? Honnan lennék tisztában? Az egész családom nézi az adást. Honnan lennék tisztában? Ez egy képletes hasonlat volt. Én is csak úgy képletesen. A Kaszárnya a Fidesz, a Kupleráj az MSZP. Ne viccelj. Engem ezért majdnem kirúgtak az iskolába, mert megkérdezték harmadik általánosban, hogy a mamát hol dolgozik, és azt mondtam, hogy a Kuplerájba. És néztek rám, delmettem, mert anyám akkor a bizományban dolgozott, és mindig jött haza halálizat, hogy micsoda Kupleráj van oda. Én nem tudtam, hogy mit jelent. Egyébként Hubay László valóban ezt a hasonlatot használta, hogy egy keményen centralizált tekintélyelvű párt a Fidesz, tehát ahol kaszárnyai fegyelem van, és ezzel szemben egy széthúzó Kupleráj az MSZP. Szóval azon gondolkodtam, hogy egy Kuplerájban kik vannak. Hát ugye vannak a kurvák, vannak a vendégek, de az MSZP-ben kik a stricik? Azt nem tudom. De azért van... A Kuplerájban nincsenek stricik. Hát éppen az a Kupleráj lényege, hogy nem kellene hozzá Nem stricik. mintha tudnám, de madám van ott. Madám? Direkt rosszul És a mesélte. Kupleráj egy erősen centralizált tekintélyelvű, jól működő intézmény. Az jól működött a Kupleráj. Bizony. Henrik úgy mesélte, mintha még nem járt volna ott. Védtelek. Hát azért ne arra, Hivatásszerűen hogy Pista, de jártam. te is valamire használtad az ezermester volt kifejezést annak idején. De könyörgök, hát én amikor Kuplerájról beszélek, akkor olvasmány és filmélményeimről számolok be. Ez természetes. Persze, Kupri, mi? Kuprin műve, igen. De ha már az MSZP-nél tartunk, Bocsánat, a kettő között végül is nem látok nagy különbséget. Mind a kettőben el lehet élvezni, csak az egyikben közösen, a másikban titokban. Igen. Azért nem mindegy, hogy őrmesterrel fekszel le, vagy egy lányra. A titokban úgy értettem, bár én nem voltam katona, hogy a paplan alatt éjszaka. Vagy jó bakaszakba. Az a különbség, hogy a hadsereg nem tipikusan erre a célra szerveződött. Tudod? Míg először a Kupleráj az tényleg, tehát humánusabb Nem voltam lényegesen. katona, de nekem mindenki azt mondta, hogy szogatják az ember. Igen, de ennek minimális erotikus része. te voltál katona, ugye? Ez, hogy tábornok volt, ne vicc. Egy csomó, nagyon hosszú, röviden, egy csomó vendéglő rettegben ilyen leveleket kap egy kerületi polgármesteri hivatal védelmi centrumát, hogy tisztelt igazgató asszony, a nem tudom milyen honvédelmi törvény meghatározza a lakosság és a fegyveres erők, valamint a honvédelmi szermek élelmiszerrel történő ellátásának tervezését az esetlegesen bekövetkezendő rendkívüli időszak körülményei között, és akkor ki kell nekik tölteniük ilyeneket, hogy étkezési zsiradék olajból, meg étkezési tojásból, meg sóból, amit te úgy lebecsültél, meg petróleumból, hogy mennyit tartanak a vendéglőbe. Hogy mi ez a rendkívüli körülmény? Hát feltételezem, hogyha megint háborút üzenünk Amerikának, vagy mit tudom. Csak nekik tudunk. De akkor megbüntetik őket, ha nincs Nem, elég só? tartalékolni kell. Mi Így tartalék só, vagy mi? Magyarul elviszik. van. Igen. A boltból. Igen. Vagy honnan. Igen. Jó. Az autódat is lefoglalhatják. Hát majd a te autódat. Ja, Hát nem egy menekülő autó a te miénk. rájöttem, már nem sokáig az én autóm. Na. Mimi mondta, hogy vigyem le a szemetet, levittem a szemetet. És elvitt a kuka, vagy mi? Nem. Kezembe volt a sluszkus, meg a szemét. És ez bedobtam a hosszú szemetet a kukába. És csodálkoztam, hogy olyan nehéz a kezem.
A sluszkulcsot dobtam be. Soha többé nem lett meg. Képzeld el, hogyha... Képzeljétek el, hogy... Szeméttel nem tudod kinyitni azt a üvegkocsit. Azt a szemetet? De képzeljétek el... Tartalék sluszkulcsot. Várjál már, hadd mondjam. Maradjál már egy picit. Más ki tudja nyitni. Figyelted, hogy kezdte a monológiát, hogy mennyire lélektanilag árulkodó. Mimi mondta, hogy vigyem le a szemetet. Ez azt jelenti, hogy magától az életben ezért. De képzeljétek el, hogyha Tivadar dohányozni, és az ablakon a csíkelyet magát dobnák ki. Elszívná magát, és kirepülne. Te szivattál engem a múlt héten. Több levelet kaptam. Minden alkalommal. Nem tűnt fel nekem, itt gyanútra üldögéltem, hogy azt mondtad, hogy ahol én nyaraltam, oda a munkásosztály jár, és te Sanremóba voltál. Na és? Hát azt kérdezem tőled, hogy mondjál sanremói festőket, mert én Velencébe mentem. Na, Jelzolóból munkásbusz visz oda. Hát Jelzolót ugye el kell elkezdeni rendkívül... Hát túróra vagy oda, hát te voltál a melós közülünk. És így csak leprolizod a kétkezi munkásokat? Én csak a Farkasház ízlésére célzok, hogy hol jár nyaralni. Hát csak Belliniből 3 volt. Belliniből? A Giovanni, a Jacopo, meg a Gentile. Hát azért utaztam oda, 30... Gentile, az egy bal Ezek egy válogatottba játszottak? A velencei Gentile, hát az válogatottban. egy zseniális háttér volt. 30 centire voltam ezektől a képektől. Sanremóban mit láttál? Hülye gazdagokat. Hát amikor szállodai szobába. Na figyelj, szóval az a lényeg, hogy ilyen ócska panelek vannak ott, egyszer átmentem rajta, szörnyű, egy katasztrófa. Az ócska panelek előtt én fociztam, és egy kedves néző, ezúton küldöm a titkos edzőtáborozásra készült képeket, példaértékű a labdakezelése, főleg mezitláb. És itt vagyok, kérlek szépen, lefotózva, Jezolóban, mint akkor eltugok a labdába, hogy mögöttem porzik a homok. Hogy te azt hallottad ezt? Te már, Teddy, hogy te előre rúgsz és hátul porzik, azt hogy csinál? Nézd meg a képen, tessék, Vagy a mutassátok meg. kipufogat. Ezt képzeld el, Tessék. annak milyen ízlése van, aki Velencében nem a Szent Márteret fotózza, hanem a Farkasház. Nem adjátok be, hogy porzik? Dehogy nem már. Tessék, ott porzik mögöttem a homok. Ördöngős. Olyan nincs, ahol elteted a galambukat? Összesen 240 Pest megyei rendőr kezdi meg romológiai tanulmányait ezen a héten. Heti 4 órában cigánynyelvet, havonta egyszer cigánykultúrát, és a fél év végén konfliktuskezelést tanul. Te, és aki megszerzi a Vajda besorolást, az már vissza sem megy a rendőrségre. Hogy megy oda a már képzett rendőr mondjuk a romához, hogyha valamit elkövet? Tessék. Hogy mit? Bocsáss Hogy meg, megy- drága testvérem. Tessék, játszátok el, úgyis olyan rég játszottátok el. Nem szabad. Nem szabad, mert Mit? aztán... Nem szabad, de sikeres. Járnak. Kicsit. Lassan most már hagyjuk habászt a buszon. Nem, hát Így maradtam. Ez már az öregebb verzió, amit használom. És ezt a jó számot nem hagyja az ombudsman. nem, hát arra gondoltam, hogy... az élet. Drága Misi bácsi, hallgass meg a... Parancsolj, kérlek, Gyula bácsi, engem is el tetszik vinni a zenekarra a Portugáliába? Hiszen tudod mondani, ahova vinnélek. Azt hiszem elfelejtett. A címünk Budapest 11-19 Fehérvári Zoltán 995, az e-mail cím heti7.hu, a weboldal pedig fordítsd meg a táblát. Itt tartott a nemlékes www.rtl.hu, találkozunk megint egy hét múlva, és várjuk akkor is önöket a viszontlátásra.